Sziasztok! Szeretettel köszöntök minden nézőt és hallgatót a Kozmokonsult őszi podcast sorozatának következő epizódjában. Én Gíró Amarilla vagyok, az AX üzletág vezetője, már most picit több mint fél évvel dolgozom a cégnél, ezt megelőzően cirka 12 éves karrierem során elsődlegesen projektmenedzsmenttel foglalkoztam, multinacionális gyártóvállalatoknál és kis- és középvállalkozásoknál, az utóbbi pár évben pedig operatív menedzsmenttel foglalkoztam, amihez a jelenlegi felelősségi és feladatköröm is igen közel áll. Egy nagyon fontos, egy kicsit megfoghatatlan témával fogunk ma foglalkozni, ami a motiváció, illetve a motiváló légkör megteremtése a szervezetben. Beszélgető partnerem Szatmári Lilla lesz, a Kozmo HR menedzsere. Szia Lilla! Átadnám a szót, egy pár gondolatot te is mondj magadról, kérlek. Sziasztok! Én is szeretettel köszöntök minden nézőt és hallgatót. Én Szatmári Lilla vagyok, ahogy Amarilla említette, a Kozmo Consult HR vezetője. Immáron 8 éve vagyok a HR szakmában, ezt megelőzően könyvelőként tevékenykedtem, ugye pénzügy számviteli végzettséggel, de hamar rájöttem, hogy ez nem az én világom, úgyhogy átnyergeltem a HR területére. Kezdetben recruiterként dolgoztam, majd innen, hál' Isten, a Kozmónak köszönhetően sikerült megismerni a HR további területeit is, úgyhogy így lettem a Kozmó HR vezetője, és a szabadidőmben, amiből elég kevés van, pedig trénerként és executive coachként tevékenykedek, és ennek köszönhetően felelős vagyok így a cégen belül a fejlesztés és oktatási tevékenységekért is. Köszönjük szépen! Törekedtünk arra, hogy releváns személyek beszélgessenek erről a nagyon fontos és abszolút közös kapcsolódási pontról, hiszen a motiváló légkörnek a kialakítása az abszolút vezetői és HR felelősség, ez egy ilyen közös egyesített erő. Úgyhogy ennek kicsit a részleteiben most el fogunk merülni. Én egy ilyen pikáns kérdéssel kezdenék is, Lilla, hogy te most alapvetően motiváltnak érzed magad? Merném azt mondani, hogy nem. De alapvetően igen, hál' Istennek motiváltnak érzem magam a munkahelyen és egyébként az életben is, és hogy milyennek egyébként a legfőbb oka, az leginkább az, hogy azt csinálom, amit szeretek, ami szerintem nagyon fontos, hogy ismerjük meg a saját motivációnkat, hogy egyébként minket mi motivál, mi az az eszköz, ami által mi motiváltak tudunk lenni, és ez az én esetemben a tanulás és fejlődés, és hál' Istennek van lehetőség a Kozmónál arra, hogy ezt folyamatosan fejlesszem, folyamatosan tanulhassak, és kihasználhassam ezeket a kompetenciáimat és képességeimet, illetve emellett szerintem ami még engem nagyon tud motiválni, és ezt a Kozmó ezt meg tudja adni, hogy biztonságban érzem magam. Ez a biztonságkérdés, ez nagyon felértékelődött egyébként a Covid idején, a Covid kapcsán, és ez számomra is egy ilyen nagyon erős motiváló tényező, illetve az, hogy jó a munkahelyi légkör, jól érzem magam, jó a csapat, tehát nagyon sok összetevős, azt gondolom, de hál' Istennek ezt így szerintem, én legalábbis azt érzem, hogy tudja nekem biztosítani a cég, illetve én is azon vagyok, hogy ezt fenntartsam magamban. Igen, ezzel egyet tudok abszolút érteni. Nekem most a munkahelyváltásnál is az elmúlt időszakban ez egy nagyon fontos kritérium volt, és azt gondolom, hogy ez egy olyan dolog, ami idővel bizonyosodik be, mert lehet ez egy reklámszöveg, de azért annak vannak eszközei, hogy tényleg biztonságban tud magad érezni. Említetted, hogy te így érzed magad, de mik azok a tényezők, amik azt gondolod, hogy a munkavállalók is ezt megadják, és mik azok a tényezők így a szervezetben, amiből erről ők megbizonyosodhatnak? Egyébként nagyon mély témába nyúlunk itt most bele ezzel a motivációval, rengeteg a szakirodalom róla, tényleg így beírod, hogy motiváció, és persze amellett, hogy tele van a YouTube ilyen mindenféle motivációs videóval, magával így a motiváció fogalmával kapcsolatban is rengeteg az anyag, és ami szerintem ebből egyébként a legeslegfontosabb, és amiből szerintem a cégek is fontos, hogy ezt megismerjék, ahogy említettem, ez a biztonságérzése, ez a pszichológiai biztonságérzése. Szerintem nagyon fontos, hogy ezzel a cégek megismerkedjenek, mert beszélhetünk mi motivációról, meg hogy veszünk csocsóasztal, dácot, PS, telepakoljuk az egész céget ilyen szép dolgokkal, vagy veszünk tudódudi automatát, de amíg
ez a biztonságérzet, ez nincs meg az emberekbe, addig a cég megszakadhat, akkor se fogják elérni, hogy a munkavállalói motiváltak legyenek. Persze mindig van kivétel, de azt gondolom, hogy ez egy ilyen fontos alapja ennek a motivációs elméletnek. És ti, mint HR, vagy te, mint HR felelős, milyen eszközöket tudsz arra felhasználni, hogy felmért, hogy kinek milyen motivációi vannak, kinek milyen nyomógombja esetleg? Messzebbről indítani kicsit. Szerintem nem csak a HR feladata. Sőt, mondhatom azt, hogy a HR az egy támogató funkció, és nagyon szívesen részt vesz benne, hogy segítse a vezetőket abban, és itt már is árultam ki egyébként ezért a felelős, szóval, hogy nagyon szívesen támogatjuk a vezetőket abban, hogy megismerjük a kollégáknak a motivációit, de azt gondolom, és hogyha rátérünk arra, hogy ez kinek a felelőssége, nem csak a vezetői, szerintem mindenkié, és majd kitérek arra, hogy a munkavállalói is miért ebből a szempontból, de ha úgy általánosságban nézzük, szerintem a vezető az, aki a legtöbb mindent tudja tenni annak érdekében, hogy felmérje a kollégáinak ugye a motivációját, és ugye a vezető tud azért tenni, hogy az alapjai is meglegyenek. Tehát itt én most a vezető, és itt több szintű vezetőségről beszélek, cégvezető, és akkor ugye a több szintű vezető réteg, itt mindenkinek van benne felelőssége, hiszen ők alakítják a cégnek ők adják a cégnek a működésének az alapját, hiszen ők hozzák a döntéseket. Úgyhogy ebben nagyobb felelősségük van mindenképpen. És amiben egyébként a legnagyobb felelősségük van, és visszatérnék itt a pszichológiai biztonság kérdéséhez, az az, hogy egy biztonságos környezetet teremtsenek a munkavállalóknak, a kollégáinak, ahol ugye a kollégák szeretnek lenni, ahol ugye biztonságban érzik magukat. És ha megengedett, behoznám ezt a pszichológiai biztonságnak, hogy egyáltalán miről szól ez az egész, meg hogy miért olyan fontos. Egyrészt van több piramis alapú elméletünk is, ugye a Maslow piramis, azt azért sokan ismerik, vagy a Lencioni modell, ami szintén egy ilyen piramis alapú modell. Ebben a két modellben is egyébként a biztonságérzet az egy nagyon alapszinten helyezkedik el, hogy a piramisnak az első és második szintjén helyezkedik el. Ugye a bizalom a szervezetbe, illetve a Lencioni ezt a saját könyvében másik oldalról fogja meg, ő ezt onnan nézi meg, hogy a csapaton belül milyen problémák tudnak adódni, tehát a bizalom hiánya a legalapvetőbb probléma, és hogy ezt ugye hogyan tudják majd megoldani, meg kezelni, de most ebben nem mennék bele, csak ezt azért is hoztam be, hogy ezeknél a modelleknél látszik, hogy a bizalom az egyik legnagyobb, legalapabb dolog így az emberi természetben is, amire szüksége van. És ez attól, hogy valaki dolgozik egy cégnél, ettől nem szabadul meg ettől az érzést, tehát ott is ugyanúgy szüksége van rá. És a vezető felelőssége szerintem minden szinten, hogy ezt a bizalmat megalapozza. És hogy néz ki egy pszichológiailag biztonságos környezet egyébként. Ideális esetben a munkavállaló mer kérdezni, véleményt alkotni, beszélni a vezetőivel, nem félelemben élnek, nem érzik magukat rosszul, nincs gyomorgörcs, amikor be kell menni. Persze a gyomorgörcs sok mindennek lehet egyébként a tünete, de hogy alapvetően azt érzik, hogy nem lesznek leszólva, hogyha ők mondjuk elmondják a véleményüket, sőt felismerik vállalni, akár névvel, akár szóban. Ez egy jó, ideális környezet lenne. És hát ez leginkább ugye a vezetőnek a felelőssége, hogy ez biztosítsa. Hogy megteremtse erre az alkalmakat. Igen, erre rácsatlakoznék 2 gondolattal. Az egyik, az kicsit így hátrébb lépnék, hogy én azt gondolom, hogy a gyakorlatban a munkavállaló akkor fog élni, és minőségében akkor fog tudni mit kezdeni ezekkel a lehetőségekkel. Egyrészt, hogyha nyilván meg van hagyva neki erre a megfelelő alkalom, másrészt már megbizonyosodott arról, hogy a vezető maga egy ilyen stratégiát folytat, illetve hogy ténylegesen kíváncsi az ő visszajelzéseire, és kíváncsi magára az emberre. Én azt gondolom, hogy a motivátor nyomógombok, amiről beszéltünk, nagyon-nagyon sok beszélgetés és az embernek a megismerésével fognak tudni kiderülni,
és a vezetőnek a szerepe ebben az esetben sokkal direktebb az adott munkavállalóval, mint mondjuk a HR-nek. Tehát ez ténylegesen a gyakorlatban a vezetőnek a felelőssége. Egyrészt, hogy ezt közvetítse, ezt a jellegű kommunikációs hidat kialakítsa, és tényleg merjenek felé fordulni őszintén és nyíltan a munkavállalók. Egyébként ezt jelenleg is ilyen heti, havi szintű kivel gyakori egy-egyek formájában valósítjuk meg, de említetted, hogy mindenki kell egyébként ahhoz, hogy ez a biztonságos és motivált légkör kialakuljon. Itt jön képbe az, hogy egyébként a kollégáknak is ténylegesen nyíltan és őszintén kell beszélniük a vezetőjükkel, illetve a HR-emet, akkor fogunk minőségi outputot kapni. Igen, én is erre akartam volna egyébként kiukadni, hogy egyfelől kell a vezetőnek a nyitottsága, és az, hogy akarjon az embereivel foglalkozni, mert ugye a vezetőség az egy nagyon összetett tevékenység, és nem abból áll, hogy akkor most van céges autóm, kiírhatom a LinkedIn-re, hogy head of vagyok meg menedzser, hanem annak érdemes vezetőnek lenni, aki szeretne az emberekkel foglalkozni, és akiben van nyitottság arra, nem állt a magas érzelmi intelligencia szint persze, de hogy van nyitottság arra, hogy foglalkozzon az embereivel, és hogy nyitott ajtóval fogadja az ő kollégáit. Tehát, hogy ebből az aspektusból fontos, hogy a kollégák is nyitottak legyenek, illetve még a HR-es dologra szerettem volna reflektálni, hogy szerintem is az az ideális, amikor a vezető áll közelebb a kollégákhoz. Nagyon sok olyan céget ismerek, ahol ezt így valahogy rátestálják a HR-re, hogy te foglalkozol az emberekkel, ismerte őket. De egyszerűen a miénk egy olyan kicsit távolságtartó szerepkör sajnos, hogy szeretnek is minket, meg félnek is tőlünk, hiszen mi szoktuk a rossz hírt is vinni sok esetben, úgyhogy nem biztos, hogy bennünk annyira meg tudnak bízni, mint mondjuk a vezetőjükbe, akivel akár mondjuk szorosan együtt is dolgoznak egy adott projekten. Úgyhogy szerintem fontos, hogy persze mi is ott vagyunk, mi is támogatjuk, meg szeretnénk is ebben részt venni, de hogy maga a vezető is ismerje meg őket. És hogy említetted, ugye az egy-egyek, azok nagyon fontosak. Én például, amikor a vezetőkkel beszélgetek, mindig elmondom, hogy szerintem minimum a havi, ami ilyen dedikált egy-egy, és nem teljesítményértékelésről beszélek, hanem tényleg arról, hogy beszélgess vele 10-15 percet, és az nem a mi stand-upunk, tehát ott kérdezünk, és ugye itt bejön a coaching típusú vezetésnek a jegyei, hogy kérdezzünk, érdeklődjünk, hogy van, hallgassuk meg őket, akár pozitív, akár negatív visszajelzést, vagy fejlesztendőt kérjünk tőle, bármivel kapcsolatban, tehát hogy ő beszéljen, ő érezze, hogy a figyelem középpontjában van. Persze ez egy laza beszélgetés, de szerintem egy-egy során az a fontos, hogy mi ismerjük meg a kollégákat, és ezáltal ugye a motivációit. És ugye kérdezted, hogy milyen eszközök vannak még. Igen. Ugye ez kicsit eltértünk, de hogy milyen eszközök vannak még az egy-egyeken kívül, vagy ugye a maga a vezetői beszélgetésen kívül. Én nagyon-nagyon szeretem a teszteket. Bármilyen tesztet, sokat is töltök ki, és rengeteg van fent a neten, hogy kit mi motivál, van egy-két jó, amit így én is ismerek. Ez egy kicsit segít tisztázni egyébként magának a kollégának is, hogy tényleg engem ez motivál, mert azért vannak felismerések ilyenkor, meg nekünk is segítség. Ugye mik szoktak ebbe lenni? Előléptetés, pénz, csapatjátékosság, kapcsolat a vezetővel, kapcsolat a többieket. Tehát szépen fel van sorolva, hogy mik a legfőbb motivációs tényezők, mert nem mindig az, hogy mindenkit a pénz motivál. Ugye ez azért a HR-esek szeretik mondani, vagy hát a vezetők is, hogy persze a pénz az nem mindig motivál, meg egy bizonyos szint felett nem motivál, meg valahol ott a harmadik, negyedik a sorba. Ez szerintem mindig attól függ, hogy ki honnan jön, ez mindig egyéni, és ezért fontos, hogy az egyéni aspektusát is megismerjük annak, hogy ők pontosan mi által motiválódnak, hiszen lehet, hogy a mi kollégánk például egy olyan családból származik, ahol mondjuk nagyon nélkülöztek, ott sose lesz második, meg harmadik a pénzbeli motiváció, mindig első lesz, és tök mindegy, hogy milyen szintet érünk el. És lehet, hogy van egy olyan kolléga, akinél meg egy bizonyos szintet elér, és utána már őt nem fogja motiválni, vagy nem olyan mértékben a pénz. Szóval a pénzzel érdemes így, és itt nem csak a pénz, hanem az egyéb pénzügyi juttatásokról is beszélek, mint bónusz, kafetéria, stb. Vagy akár mondjuk az egészségbiztosítás nem teljesen ide tartozik, de ez is egy ilyen eszköz tud lenni. Aztán
mi szokott még lenni? Szerintem, ami még nagyon motiváló, és itt behoznék már ilyen saját kozmos dolgot is, az szerintem a transzparens karrierút, amin most azért nagyon sokat dolgozunk együtt, ugye nekünk a Kozmónál van egy ilyen saját program, aminek van egy ilyen nemzetközi része, illetve van egy ilyen saját fejlesztésű része is, és szerintem ez mindenki számára nagyon fontos, hogy lássa hosszú távon, hogy hova juthat el. És itt nem csak arról beszélünk, hogy akkor vezetőségi szintig eljutni, hanem valaki mondjuk szeret specialista lenni, és akkor őt egy architekti szint felé irányítani, vagy mondjuk a cégen belül más pozíciókat megismerni. Nálunk viszonylag elég gyakori, mondjuk konzulensből lesz valaki projektmenedzser, vagy szélszes, vagy bármi, és erre azért nekünk is van nyitottságunk. Szerintem, szóval nagyon fontos az, hogy transzparensen lássa mindenki, és hogy ehhez milyen tudás szükséges, hogy mikor tudja ezt elérni, hogy ez mivel jár, mondjuk anyagi juttatási szinten. Tehát ez szerintem egy nagyon fontos tényező, hogyha motivációs eszközökről beszélünk. Neked jut még valami eszembe? Nekem az jutott eszembe, hogy nagyon nagy szenvedéllyel beszélsz erről az egészről, és személyes véleményem is az, illetve hogy mondjam, én is úgy működök, hogy akkor tudok hiteles lenni valamiben, ha én az adott dologgal kapcsolatban rendben vagyok. Tehát értem a motivációdat, értem, hogy te most teljesen a helyén vagy ezzel kapcsolatban az adott pozíciódban. Egyébként én is akkor fogjuk megfelelően tudni képviselni ezt a csapat felé, hogyha ez így van. Mi az, amiből te merítesz? Mi az, ami téged kimondottan ösztönöz? Mert azért biztos van viszonyítási alapod a múltadból, amiből tényleg tudsz így kapaszkodni, és tudod, hogy jó helyen vagy. Előző 1-2 munkahelyemen azért megtapasztaltam azt, hogy milyen az, amikor nincs meg a biztonság, az alapok sincsenek meg, és én ezt nagyon szeretem mondani a kollégáknak is, hogy azért főként a pályakezdők, akik ide kerülnek hozzánk, hogy szerintem ti egy nagyon jó helyen vagytok, és nem azért, mert elfogult vagyok, vagy mert mondjuk ezt mi alakítottuk ki, hanem mert tényleg azt gondolom, hogy ez azért egy nagyon támogató közeg, ahova ők bekerülnek. Egyik nagyon kellemetlen emlékem, amikor a főnököm, mert ő tipikus autokrata főnök vagy vezető volt, csak akkor szólt hozzám, amikor elrontottam valamit. Tehát amikor láttam, hogy jön az asztalomhoz, akkor már valamit elrontottam. Persze, de nem azt mondta, hogy figyelj, ezt csináljuk másképp, vagy hogy azt se tudtam, mit rontottam el, csak valamit nagyon elrontottam, de itt azért ne komoly dolgokra gondoljunk, tehát nem rendszereket állítottam le, hanem lehet, hogy valami félrekönyvelődött, vagy nem tudom, tehát hogy tényleg nem volt ennek komoly következménye. Vagy például a bizalom, ugye a vezetők felől, ez is nagyon fontos szerintem, hogy ne csak a kollégák próbálják érezni a bizalmat, hanem a vezetőnek is legyen bizalma a kollégák felé. Ez például a home office kérdésben mindig előjön, és például nekünk az egyik első munkahelyemen volt egy ilyen, hogy pályakezdőként oda kerültem, és elkerültem egy ilyen nagyon elszeparált területre, ahol egyedül ültem, a munka jellegéből adódott, hogy ezt így kellett, és mindig a nyakamra járt egyébként sok vezetőm van, nem tudom, hogy pontosan ki alá tartoztam, de hogy mindig oda járt, és kvázi kiabált velem, hogy én úgyse csinálok semmit, meg hogy ő nem bízik bennem, hogy én nem csinálom meg a dolgokat, de sose jött az a visszajelzés, hogy egyébként ne csinálnám meg időre azt, amit ők kértek. Szóval itt inkább a bizalmi kérdés volt, hogy ő senkiben nem tudott bízni, de ezáltal frusztrációja kimondottan. Pontosan, de ezáltal elérték, hogy nem voltam ott egy évet. Szóval, és nagyon nagy volt a fluktuáció, tehát azért a bizalomhiány az azért erősen predesztinálja azt, hogy nagyon sokan fognak elmenni a cégtől, rossz híre lesz a cégnek. Én, amikor kiléptem, aznap 5-en léptünk ki. Szerintem a Kozmónál sose volt ilyen, hogy ennyien léptek volna ki, akár egy héten belül, nem, hogy egy napon, és nagyjából hasonló volt egyébként a létszám. Úgyhogy ezek az emlékek erősítettek meg abban, hogy egyrészt dolgozzak azon, hiszen van eszköz az én kezemben is, hál' Istennek, hogy minél jobb szervezet lehessen az, ahol én dolgozom, illetve hogy tudom mihez hasonlítani, hogy tudom, hogy mi volt a rossz, és hogy ezt hogyan tudjuk jóvá tenni. Igen, sokszor fogalmaztam már meg, hogy receptre írnám elégedetlen kollégáknak azt, hogy
járjanak kicsit körül máshol, és valahogy úgy vonjanak le konzekvenciát. Most te példádról eszembe jutott nekem is egy olyan sztori, ami valahogy így az egész karrierutamat így úgymond beárnyékolta, és ez nagyon nagy hatással volt a motivációmra, hogy nekem milyen vezetőm volt. Többször is küzdöttem azzal, hogy egy inkompetens, vagy éppen nem elég erélyes, vagy egy alkalmatlan vezető volt direkt a közvetlen felettesem, és ez rám olyan demotiváló hatással volt, hogy egyszerűen láttam, hogy ott nem fogok sokáig maradni. Hiteltelen lett nagyon rövid úton a szemembe, és például ez egy olyan dolog, amire én direkt módon ezáltal, mint vezető ráfókuszálok, és abszolút ezáltal próbálok mindennel képbe lenni, próbálom a pozitív attitűdöt sugározni a csapat felé is, illetve még ami nagyon-nagyon fontos, és az első etapban ezt szerettem volna még megemlíteni, hogy ne csak meghallgassuk egyébként a kollégákat, hanem a bizalmi kérdésnek egy nagyon sarkalatos pontja, hogy legyen foganatja annak, amit ők mondanak, mert ez is nekem például egy olyan negatív tapasztalásom volt, hogy sokszor visszajelzést adtam, és minőségi visszajelzést adtam, és még hogyha tudott is volna valamit tenni a vezető, valahogy így eltűnt az éterben, amit én kértem, mondtam, visszajeleztem. És ez is egy olyan dolog, ami szerintem elsősorban, mivel a vezetővel beszél, a vezetőnek a felelőssége, hogy továbbítsa a HR felé, megvizsgálja a lehetőségeket, és érezze a kolléga azt, hogy van annak értelme, amit ő visszajelez felénk, és mond. Igen, ezt nagyon jó, hogy behoztad, mert igen, nem csak meghallgatni kell. Szerintem mi nagyon sokat dolgozunk azon, és van is foganatja, hogy visszajelzéseket kérünk a kollégától. Nagyon sok anonim kérdőívet küldünk ki, illetve nekünk vannak ilyen személyes company update-nek hívjuk, ahol kifejezetten bizonyos témákat körüljárva beszélgetünk ilyen 8-10 fős kis csoportokban témákról, kérünk visszajelzést, adunk is visszajelzést, vagy igazából beszélgetünk arról az adott témáról, és próbálunk azért is tenni, hogy ennek legyen következménye. Szerintem sok ilyen tapasztalat van. Az egyik az, hogy nagyon sokan kértek például soft skill fejlesztéseket, és most elindulhatott, tehát most már a kollégáknak is tudok bizonyos soft skill témákban workshopokat tartani, és megvannak azok a témák, hogy mik érdeklik őket, és az a célom, hogy ezeket a témákat körüljárjuk, és akkor mindenkihez el tudjon jutni, akit érdekel. Vagy például nagyon sokan igényeltek egy nagy, egész csapatos csapatépítőt, mert hogy most idén máshova fogunk menni, egy nagy közös cégesre, amiről majd még fogok mesélni, de hogy szerettek volna egy olyat, ami csak a miénk, és meg tudtuk rendezni egy nyári buli keretébe az irodaház udvarán. Nagyon jól sikerült szerintem. Igen. Élő zene, meg catering, meg mindent, tényleg nagyon, nagyon jó volt. És ez csak egy-két példa, de bízom benne, hogy a legtöbb ilyennek van következménye, és hogyha nincs, akkor a kollégák jelezik vissza, hogy valami még nem történt meg mindenki. De hogy szerintem megvan ezeknek a platformja, vagy a kérdőívek által, vagy az ilyen személyes találkozók által, de például a home office is így alakult ki, hogy körbe jártuk a témát, hogy hány napot szeretnének bejárni, és ugye a heti 1 nyert, mert az a kényelmes mindenkinek, heti 1-2, de általában fixen 1 napot járnak be a kollégák, és ez tulajdonképpen mindenkinek előnyös. És ha már itt tartunk, ez is egy motivációs tényező, ugye a home office, a work-life balance, nagyon sokan vonják vissza a home office-t, amit nem nagyon értek, hogy miért, ez szerintem megint bizalmon alapszik, hogy nem bízunk a kollégákba, hát évekig tudtak home office-ból dolgozni, most akkor mi a különbség? Úgyhogy én ezért, nem csak azért, mert szeretek otthonról dolgozni, hanem mert egyébként tud kényelmes is lenni, tehát el tudom úgy választani a feladatokat, hogy van, amit home office-ba szoktam, mert az inkább ilyen elmélyülés, és valamit mondjuk csapatba szoktam, akkor meg inkább azt úgy tervezem, hogy bent legyek, vagy bizonyos személyes meetingeken. Úgyhogy például a home office, illetve magát a rugalmasságot is ide sorolnám. Itt a rugalmasság
az ugye nem csak a munkaidőről szól, hanem az, hogy rugalmasan kezeljük a kollégáknak a dolgait. Az, hogyha jön valaki egy családi problémával, hogy mondjuk szeretne csökkentett munkaidőt, akkor meg tudjuk oldani, hogy bizonyos ideig akkor ő csökkentett munkaidőbe fog dolgozni, hogy rendbe tudja tenni otthon a dolgait, és aztán visszatér 8 órába, és volt erre példa, és mindenki boldog Most volt. is van, így van. Szóval, hogy vagy az, hogy nem kell kivenni egy egész napos szabadságot, csak azért, mert reggel elmegy az orvoshoz egy receptért. Tehát szerintem ez is nagyon fontos, hogy rugalmasan kezeljük. Persze figyeljünk arra, hogy ne éljenek vele vissza, de őszintén, hogyha megvan a bizalom a szervezetben, akkor nem nagyon fognak ezzel visszaélni. Legalábbis én ezt tapasztalom. Így van, abszolút. Nagyon sok mindenről meséltél, ami tényleg érvényben van, és abszolút egyetértek, hogy az elkötelezettséget növeli. Ezt magamból kiindulva, és a visszajelzésekből kiindulva, és meg tudom erősíteni. De azért mindig van hova fejlődni. Egy picit ezekről is mesélnél? Mindenben tudnák fejlődni egyébként. Szerintem nagyon fontos ebből is a visszajelzés, hogy a kollégák mit mondanak, mi az, ami szerintük még fejlesztendő, illetve mi az, amit én érzek, hogy szerintem még jó lenne. Nagyon sok csapatépítőt szervezünk, és ebben is mindig van változás. Egyrészt vannak azok a típusú csapatépítők, amik ugye a kollégáknak vannak farsangjaink, van karácsonyi buli, vagy most már inkább újévi kick-off party. Ugye volt ez a nagy nyári kerti parti, de ezen felül vannak saját szerveződések, ott maradnak a kollégák társasozni, mert ugye vannak bent társasok, például azt én is nagyon szeretem, vagy ugye vannak ugye saját kis csapatos csapatépítők, Igen. tehát ez szerintem nagyon fontos, hogy ezt folyamatosan támogassuk a vezetőket abban, hogy meg tudják ezeket szervezni, és hogy meg is legyenek tartva, mert persze mindig nagyon sok a munka, hál' Istennek sok a munka, de hogy fontos, hogy erre is időt szakítsanak a vezetők is, meg a kollégák is, hogy így is tudjanak kapcsolódni egymással. Illetve ugye említettem, hogy van egy ilyen nagy 2 évente megrendezett Kozmokon nevű esemény, konferencia, ahova szintén együtt elutazunk, és ez is hál' Istennek megint elindult a Covid után, és ennek a szervezésében is aktívan részt veszünk, illetve szerintem, amiben mindig tudunk fejlődni, ez a szervezeti kultúrának az alakítása, hogy minél inkább emberközpontú legyen. Ugye nekünk van egy írott formája és a szervezeti kultúránknak, a Kozmokód, amiben meg vannak határozva bizonyos alapelvek, amik szerint mi éljük ugye a mindennapjainkat, az, hogy be curious, vagy go for excellence, és a kedvencem a put people in the center. Tehát ebből is látszik, hogy nem csak nekünk fontos, hanem azért az egész globál cégnek szerintem nagyon fontos az, hogy az embereket a középpontba helyezzük, és minél inkább ezt a szervezeti kultúrát, ezt az emberközpontúságot, ezt élővíteni a saját szervezetünkben is. Szerintem ez egyébként jól működik, de mindig van hova fejlődni. Úgyhogy vannak tervek még ezzel kapcsolatban. Utolsó kérdésként egy nagyon érdekes dolgot tennék fel, és mint vezetőként ez abszolút az érdekeltségem, hogy látod teljesítményben ez a motiváció, hogyan mutatkozik meg, hogyan mérhető egyáltalán? Miért érdemes ezzel foglalkozni? A motiváció egyébként szerintem nem egyszerűen mérhető, tehát hogy biztos vannak rámutató számok, persze ott van a munkavállalói elégedettség felmérés, és ehhez hasonlók, próbáljuk ezt így számosítani, de nagyon sok összetevős. Amit szerintem, amiben ez meglátszik, az egyértelműen a produktivitás és a proaktivitásnak a szintje az, hogy jól és hatékonyan dolgoznak a kollégák. Szerintem nagyon látványos az, amikor van ez a csendes felmondás jelenség, amikor éppen csak a minimumot teszik a kollégák, hogy ez ne rúgjuk ki őket, de éppen tényleg csak azt csinálják meg, ami a kötelező. Ez
azért hál' Istennek nálunk nem jellemző. Tehát egy olyan szervezetben, ahol a kollégák motiváltak, ahol meg vannak hallgatva, felmerik vállalni a véleményüket, és ahol oda van arra figyelve, hogy ki milyen motivációs eszközt tud motiválni, ott tényleg a teljesítményben az, hogy gyorsabban dolgoznak projekteken, az, hogy nincs annyi konfliktus, hogy kevesebb a betegszabadság, mert nem mennek el annyit betegszabadságra. Egyébként tök rugalmasan, én például, hogyha kicsit kapad a torkom, nem megyek el betegszabadságra, hát tudok ugyanúgy dolgozni. Persze, hogyha van súlyosabb, akkor természetesen, de hogy azért vannak olyan megoldások, hogy miért tudom én nyomkodni ezt a gépet, még akár meetingelni is tudok, csak nem akarok mondjuk kollégákat megfertőzni azáltal, hogy bent vagyok. Szóval szerintem ez is egy tök rugalmas megoldás, és kinek hogy kényelmes. Természetesen, de hogy egyértelműen lecsökken ezeknek a napoknak a száma, illetve az, hogy egy kellemes, motiváló légkör van bent, ahol a kollégák csacsognak a kávégépnél, ahol jól érzik magukat, és nem az, hogy egész nap a kávégépnél ül, vagy a konyhába, hogy valahogy ellúgja a napot, hanem megkávéznak, tök jól elbeszélgetek, aztán megy mindenki vissza, és csinálja a dolgát. És ez a számokban, hogyha igazán jó mérőszámai vannak a cégnek, akkor ez egyértelműen látszódni fog. Ezt természetesen ki kell alakítani azokat a mérőszámokat, hogy hogyan, most nem hoznám be a saját mérőszámainkat, de hogy hogyan tudják azt a tevékenységet mérni. Mert szerintem nagyjából mindent lehet mérni, még a motivációt is egyébként, de hogy ezekben a számokban egyértelműen látszódni fog. És szerintem egyébként, ami a legfőbb célja ennek, hogy a kollégáinkat motiváltnak lássuk, és tényleg jól érezzék magukat a szervezetben, az az, hogy ugye a mai világban, ami nagyon-nagyon változó, ugye hívják VUCA világnak, hívják BANI világnak, tehát tényleg ilyen ez a volatilis, meg nagyon bizonytalan, meg nagyon-nagyon változatos, és ezt azért megéltük a gazdasági válság kapcsán, a Covid kapcsán, tehát rengeteg válságon vagyunk túl, és ami a legfontosabb, hogy egy agilis, egy reziliens, a változásokhoz jól alkalmazkodó szervezetet tudjunk kialakítani, és ezt azáltal fogjuk tudni, hogy az emberek is fel vannak erre készítve. Egyrészt szerintem azáltal, hogy azért vannak változások, mert mindig vannak, az is például számomra nagyon motiváló, és sosem unatkozok a munkahelyen, tehát hogy mindig történik valami, de hogy ezekhez tudunk alkalmazkodni rugalmasan, és egy nehezebb időszakot is át tud vészelni a cég, de ezt azáltal, hogy megvan a bizalom, és ezáltal, meg egyéb eszközök által, amikre odafigyelünk, jóval motiváltabbak a kollégák. Igen, még egy gondolattal erre rácsatlakoznék, ami egy ilyen személyes benyomás és megtapasztalás, és ez abszolút úgymond a vezetői stratégiámmal egybevág, hogy ami megtartó erő még, és ugye a fluktuáció is egy mérőszám, amiről beszéltünk, hogy keressük a lehetőséget arra, és nagyon odafigyelünk arra, hogy az emberek a motivációjuk szerint, illetve a fejlődési céljuk szerint legyenek elhelyezve a szervezeten belül, pozíciójukhoz mérten, szakmai fejlődési céljaikhoz mérten, és egyébként ez egy olyan dolog, amit eddig sehol nem tapasztaltam. És ebben ti nagyon nagy segítség vagytok sokszor. Igen, hát dolgozunk rajta, és ami még szerintem fontos, hogy ugye sokat beszéltem arról, hogy mi a vezető felelőssége, szerintem nagyon fontos, hogy a vezetőnek megadja a cég, illetve mi a megfelelő támogatást, coaching által, oktatások által, HR támogatás által, hogy ne egyedül legyen ezzel a hatalmas felelősséggel és feladattal, hanem hogy legyen támogatása, és én tényleg azt tudom ajánlani mindenkinek, hogyha fektet a vezetőibe, már pedig ezek költséges dolgok, de hogyha oda bele van fektetve az adott erőforrás, akkor az le fog hatni az egész szervezetre. Abszolút. És ugye szokták mondani, hogy boldog vezető, boldog csapat, hiszen hogyha a vezető nincs jól, a csapata se lesz jól. Nagyon nagy kihatással van a vezetőnek az érzelemvilága, az, hogy ő hogy érzi magát a csapatára is. Tehát fontos, hogy ezzel is foglalkozzunk. Köszönöm szépen illetve köszönjük szépen ezt a sok-sok részletes tartalmat, amit megosztottál a működésünkről, Lilla. Szerintem nagyon-nagyon velős volt, és abszolút meg tudok erősíteni mindent, illetve a cégnek a szlogenje és a Power of People is abszolút értelmet nyert, és hogy ez nem csak egy úgymond üres marketing foszlány, hanem ténylegesen így működünk.
Amennyiben tetszett a tartalom, tetszett az adás, van lehetőség feliratkozni, megköszönjük, ha feliratkoztok, hiszen készülünk még több anyaggal is ebben a szezonban. Ha bármi kérdésetek van Lillához, hozzám, vagy úgy alapvetően a cégről, kommentben jelezhetitek, fogunk válaszolni, és köszönjük a megtisztelő figyelmeteket, találkoztok velünk a következő adásban. Én is köszönöm a lehetőséget, hogy itt lehettem, és köszönöm, hogy ha megnézitek ezt a felvételt, és ahogy a Marilla is kérte, feliratkoztok, és akkor sziasztok! Sziasztok!